Mondták a meteorológusok, hogy menjünk el Horvátországba, mert ott lesz csak nyár. Az idén nem lesz nyár a Balatonon. Hazudtak, vagy tévedtek? De AC-táborban mindig van nyár, nem? Csak. Hagyományosan nyár van. Oh yeah. That I share my experiences with y'all, cause I've been places you'd never imagine. Right. But I'ma start at home when I see a girl I like, I walk straight up to her and I'm like, hey girl, how you doing? Hozzuk a csemetéket, és azt gondolom, hogy egyre nyíltabbak az emberek. Vetkőzősek, iszósak. Sör nagyon jó, fröccs az kicsit paradebb, egybefér. Ti most vagytok először? Igen. Mik az első benyomások? Jó. De hogy őszintén, tehát itt többen fogyasztanak például alkoholt, és ehhez ti mit szóltok? Szerintem szörnyű. Szörnyű. Igen? Nem szabadna hagyni. Ti szóltok nekik, hogy ne igyenek alkoholt? Igen, el is veszünk tőlük. Hát tegnap nagyon pálák volt. Nagyon pálák. Pálák? Nagyon pálák. Miért? Miért? Hogy? Hát várj, ezt fejtsd már ki nekem. Hát sokat ittunk. Igen? Ja. Sok-sok üdítő italt? Persze, semmi alkohol. Rostos vagy szűrt? Hát így rostos, meg szűrt, hát, és minden. Ügyesen, ha? Alkoholmentes, ugye a sör? Persze, hogy alkoholmentes. Jó van, na. Hogy érzitek magátokat? Nagyon jó, csak még meg kell innom a gyógysöremet. Jönnek innen a Magyarország és vidék, vagyis Erdély, vagy külföld, különböző tájáról az emberek, és amikor meg évközben megyünk így bulizni, mondjuk ide-oda vidékre, akkor tök jó, hogy ott is találkozunk. Ilyen kanibálus gyerekek. A nézők szeretnék tudni, hogy lehet-e itt szerelmes lenni, tehát van-e rá? Nem? Nem? Ez egy nem olyan hely. Köszönjük, tudnál? Hallottál ilyenről, hogy volt, aki szerelmes lett például? Nem. Kászpár Attila, Patrik vagyok. Igen, közben mozgassa a fejét, hogy jobban a száját mozgassuk, jó? Inkább ne kínozd a gyerekemet, jó? Attila László vagyok. Patrik nem lesz. Patrik vagyok. Fogok majd rettelni, ha nagy leszek. Téged még nem láttunk az elmúlt években, ugye? Hát engem még nem nagyon. Mi volt ennek az oka eddig? Csupa rosszakat hallottál táborra? Dehogy is. Már itt közben rántettek egy gyereket. Szia. Mondd, hogy szia. Szia. Ti vagytok szerintem a tábornak a hősei, akik beverték válni, hogy igen, mi sátorban nyomjuk, ha esik, ha fagy, fog esni, mit tudtok? Szerintem nem fog esni. Fog esni. Sátorunk, akkor mindig esik. Nem fog. De egyébként már voltatok itt, ugye? Én igen. És akkor is sátorban? Nem. Nem, akkor faházban. 6 éve voltam. 6 éve voltál? Hát akkor kihagytál egy pár évet. Mi volt az oka? A párom. Igen. Az a durvaság, hogy úgy hirdetjük a tábort a jó barátaink között, hogy gyertek el, bazd meg a Kennyből táborba, és Penny. Azt mondják, minek jöjjünk, hát ilyen felnek vannak ott ilyen kisgyerekek, és akkor mondjuk faszomat, hát egyre idősödünk mi is, és itt már 30 évesek az ember. És tényleg így van, és tök vicces. Nem szeret szerepelni? Kár. Nincs mit mondanom. Egyébként nem tudok volna, kérem kapcsolni. Amit láttál? Nem nyilatkoznék valamit. Nem nyilatkoznék valamit. Nekem is reggel van elmény.
Teljesen jól érzem magam. Hát akkor nyomjuk be az agyunkba az energiaitalt, pörögjünk föl, ha van a party day, és hát csöpét mindenféleképpen fel kell menni, minden kanibálos videóban benne volt eddig, ugye? Nem tudom, remélem nem. Eddig mindig ilyen szűkszerű voltál, arra szeretnék megkérni most picikét többet, és így beleidd el a kamerába, jó? Ilyen három. De miért mondjak én reggel 10-kor bármit neked? Mert ilyen kulcsot lehet értelmesek mondani, és az nem is, nem is olyan kíváncsi, csak az értelmetlen dolgokat. Most fejtsd ki. A fiatal ember kérdez. Vagy igen. Nem tudom. Az eküvel mondjuk a világ dolgairól egy... Hát de eküvel, nincs olyan kazettám. Na jó. Reggel még a fiatal ember egy üdítőt itt levágtunk. Azóta volt így valami. Itt van egyébként a kicsi. Hol? Itt tolja valami biciklit elől hátul, igazán így az egész lenne még. És föltették a kezüket? Kik? Az ember. Szerintem. Hol? Csak a piacvatás, mi állandóan? Így is van. Szépen szemetelnek a gyerekek? Hát, ha jó helyre teszik, nem baj. Jó van. Egyébként tényleg így statisztika alapján miből van a legtöbb? Tehát miből szemetelnek a legtöbbet a srácok? Műanyag. Műanyag? Sok műanyag, mi? De látom, hogy vannak jó, ilyen sörös. Jó, kazánba? Na. Igen, és ezek sok alumínium palack, amit lehet? Ez megy. Az megy. Megy a szemétbe. Hát úgy volt, hogy nem lesz helyem, ahol tudok aludni ágy. De hát végül is... Megoldodod? Egy nagyon kedves lányjal. Befogadtak? Mutassuk meg ezt a kedves lányt, jó? Mutass meg nekünk, hogy ki az, aki téged befogadott. Szia, állítólag te voltál a kedves, aki befogadta a halléktalant. Szeretnénk ezúton is kitüntetni téged valamilyen díjjal. Köszönöm, de az lenne legyen kitüntetni. Igen? Korán reggel ezt nem használnád. Miért? Most keltem fel. Az nem baj. Köszönöm, az, aki szép. Szemem. Az reggel is szép. Szép úr. A jövendőbeli hip-hop sztároknak... Hol? Merre? Hol vannak? Hol? Kik azok? Nem először vagytok a táborban, nem utoljára, viszont néhány szót mondjatok már akkor most, hogy idén mennyivel másabb? Nagyon más, nagyon abszolút semmiben nem más, ugyanolyan jó, és ugyanolyan jó is marad. Mindig itt laktok? A 2C-ben? Vagy ez most egy új? 2B, 2C, 1B, 2, 2... Ezt tegyük hozzá, hogy nem fürödtem, mióta itt vagyok. Na, jól nézel ki. Többen mondták, hogy hát tavaly se voltál semmi, de idén nagyon jól nézel ki. Kálmán mondta, mi? Igen. Sziasztok! Sziasztok! Majd van a fizikum oldal, hogy nem bírod az éjszakázást? Nem, kurva házi pálinka. Na, mindig ez a baj. Amíg az el nem fogy, 6 napra hoztam. Addig meg leszek oldva. Pisti, az Árnyas Park főszakácsa. Néhány szót a mai menüről légy szíves, mondjál nekünk. Mi lesz ma? Zöldségleves. Igen, meg sütcsirkereszt vizsgál. Hol föl a zöldségleves? Itt. Az égben. Ott a finom zöldségleves. Igen. Itt a csirke, igen. Meg ott is a csirke, és itt pedig a rizs. Az is készül. Ó! Just like music. Your music is my tears inside my eyes.
drop this on one of those movie beats. This is Chuck D, check it out. Here we go. Come on, put your hands in the air, y'all. You know, give you a little situation. Yes. You see, yeah.